az egész föld ura. Az úré a föld, és ami betölti, a földkerekség és minden lakója. 24. Zsoltár első vers. A földem is, a telkem is, a házam is, a pénzem is, az értékeim is, az életem is, a férjem, feleségem is, a gyermekeim is. Tehát nekem semmim sincs. Sajnos így igaz, semmink sincs. Mert semmit sem hoztunk a világra, világos, hogy ki sem vihetünk semmit. Timóteushoz írt első levél, 6. fejezet, 7. vers. Viszont van egy hatalmas királyunk, aki gyermekeivé fogadott minket, és gyermeki jogon mindenünk megvan. Igaz, hogy végül el kell mindennel számolnunk, mert kölcsön kaptuk, de ez azt is jelenti, hogy mindenünk megvan, amire szükségünk van, és azt is jelenti, hogy nincs mivel dicsekednünk, hisz mindenünk az Úré. Elszámolási kötelezettségünk van. Végül el kell számolnunk mindazzal, amit a mi mennyei atyánk ránk bízott. Anyagi javainkkal, hogyan használtuk el, illetve fel. Gyermekeinkkel, hogyan neveltük őket. Egészségünkkel, hogyan őriztük, mennyire vigyáztunk rá. Időnkkel, mire pazaroltuk. Férjünkkel, feleségünkkel, mennyire segítettük, bátorítottuk őt. Képességeinkkel, hogy kamatoztattuk-e, vagy önzően magunknak tartottuk. Mint a világ mindenség királyának gyermekei, mérhetetlenül gazdagok vagyunk. Belegondoltunk ebbe, micsoda előjog, de milyen nagy felelősség is ez.